Sziasztok, én Szalva, és tehát ez itt egy újabb videó. Tehát most az iskolánál rendelkezem. Nem dolgok meg minden, hanem elmentek a többiek a Szacsvai Imrébe. Na jó, hát ez nem nagyon érdekes. Az osztálytársammal akartam volna csinálni videót. Az is elment. Na hát. Ez csak egy ilyen bejelentő videó lesz, hogy nem soká jön egy másik következő videó, amikor hazafele megyünk az iskolába. Tehát majd, mikor közben hazafele megyünk, meg is mutatom az iskolát, szóval... Ja, viszont ezek csak azok, ezt a videót csak azok nézik meg, akik fel vannak iratkozva. Ez nem valami hosszú, meg na hát ezt nem fogom feltenni a infókat, csak úgy nyomomból. Hát akkor... Gyerek! Tudom, hogy túl korai, de köszönöm szépen az 5 feliratkozót. Nagyon sokat jelent ez nekem, hiszen nem is iratkoztok fel a csatornámra, és ez nekem fáj. Szóval urka, madár. Bazd meg! Hát még ott vannak. Ott van mi? Ott. Jó van gyerekek, én most közben iszom a tejámat, a csimpárból lettem egyet. De Romániában vagyunk. Na, hittem a teámat gyerekek. Nem nagyon szeretek mostanában videót csinálni, kell tanulnom, ma is délután fogok én el tudni menni. Egykor hazamegyek, egyből tanulok direkt gyerekek, hogy tudok már gameplayt csinálni, mert már unom, de nem gameplayt fogok csinálni gyerekek. Mi a faszom van már, nem hallatszik a hangom se ez miatt. Nem. Na tehát ez a mi iskolánk, ott egy masó, ott egy smiley. Ez a mi iskolánk, gyerekek. Én 6-os vagyok, túl korán kezdtem a videózást. De engem az nem izgat, ott egy darázs, mert ez nekem nem tetszik. Jó, hát engem nem izgat, hogy most 6-os vagyok. Ilyesmi, engem az érdekel, hogy helyek híres. Nem Jézus akarok lenni gyerekek, hanem az, hogy iratkozzatok fel. Én nekem nem tetszik, hogy én annyit törekszek, annyit láttam párszor a videókba, és nem bírom feltölteni egy csomó. Assassin's Creed nem sokára lesz, Five Nights at Freddy's Slenderman. Ez nekem nem fog tetszeni, ez a Slenderman. Meg fogok ijedni. Jó van, de szeretek beszarni, szóval. Na, jó van. Na hát, gyerekek, akkor még húzom egy kicsit az időt, még ki nem csengetnek, hogy halljátok a csengőt. Nem tudom, mivel húzom gyerekek az időt itt. Pont itt vagyok egy ilyen csúszdánál, és hát nagyon szép szavak vannak oda beírva. Gyerekek, szia köcsög, van-e pöcsöd meg, ha nincsen húzza innen. Jó van gyerekek, ott egy sütyi, jó. Na ezt a videót megéri megnézni, mert tehát így megnézzük, hogy mik vannak beírva a csúszdába. A szádba egy fasz, jó van. Ez egy fütyi akar lenni, hanem tudom. Na gyerekek, én most mindjárt kidobom ezt a fost. Ott van, hát elég messze. Jó, most kuka. Jó van, így bejegyzés. Na jó van gyerekek, itt valahol elvittük egy kólás videót. Azt nem lássuk már többet soha. Remélem. Megint felhívunk a falt. Hallásunkra, annak fogom meg. Bele. Tényleg amúgy itt is vannak. Itt egy
is vannak, balfasz, egy kicsi miniatűr, itt egy telefonszám, itt egy eredeti telefonszám, Zolli, hozzad, lehetett. Ott van Donna mi is. De nem tudod az iskolában dolgokat csinálni. De én nem az iskolában vagyok, hanem a parkban. Szóval itt a csúza, amin lemegyünk és megnézzük végig. Gyerekek nem olyan már csöngetnek. Meg tehát eléggé elnyom magam. Akkor... Jaj, ez durva volt, aztán fokhadat, csak így a videóban végre meghaltam. Akkor nézzük be a csúszdába, egy hülye. Jó van gyerekek, meg lehet állítani, én nem fogom felolvasni nektek. Ne, World of Tanks, jó? Ó, hogy a rendkívül büdös picsádat, ízni. Jó van, üljön, bassz meg, nem fogok csak, ne! Gyerekek! Vaj, de hideg a picsába! Gyerekek! Ez nem láttam. Jó van. Ezt megképzetem. Szóval, eléggé ügyeg vagyok már, hogy ott van valami. Ja, jó, az már akkor. Lehet, aki nem láttam neked. Fajt, meg. Úgy volt ez. Lehet állítani. Mikor terjed? Egyszerű gáncsi, úgy hívták, hogy bácsi. Volt egyszerű gácsi, úgy hívták, hogy bácsi. Bácsi fölött a gácsit, a gácsi lenyomta a bácsit. Utána is biztos. Itt van szép köcsög. Van-e pöcsöd? Hát ha nincsen, húzzál el innen. Jó, azt te aranya. Ne a lábam. Nem megint elgadva nézzetek. Nem megállítom. Megbírom. Megbírtam. Röviden ez a rész. Találkozunk legközelebb videón. Készszerű voltam. Sziasztok, kell lennem.